Nagy tisztelettel köszöntök mindenkit, aki eljött ma délután, hogy a Hősök napját együtt emlékezzünk a háborúban elesett magyar hősökre, főként Vasurány hősi halottaira. Kérem, közösen énekeljük el a himnuszt. Felkérem Csejtei Norbertet, Vasurány község alpolgármesterét, tartsa meg ünnepi beszédét. A magyar hősök ünnepe, szüleink, nagyszüleink, dédszüleink küzdelmei, fáradozásai előtti tisztelgés, aminek igazán az az értelmet, ha lesznek olyan nemzedékek, melyek méltó módon, békös körülmények között folytatják és teljesítik majd az elődök örökségét. Május utolsó vasárnapján azokra emlékezünk, akik történelmük során a legdrágábbat, az életüket áldozták a hazavédelmében. Az elmúlt 1100 esztendőben alig telt át úgy néhány évtized, hogy a magyar férfiak ezreinek ne kellett volna búcsút mondaniuk családjaiknak és szeretteiknek, hogy fegyvert fogjanak az ország védelmében. Történelmeink lapjai bővelkednek dicső és gyászos eseményekben. A küzdelmek viharában hazafiak ezrei áldoztak életüket hazánkért, népünkért. A két világ ékésben minden magyar település, sőt, minden magyar család megfizette a maga véradóját. Amikor hőseinknek szobrot állítunk, legtöbbször kivont karddal, egyenes derékkal, elszánt arccal, szigorú tekintettel ábrázoljuk őket. Talán eszünkben sem jut, hogy bizony, azok a vállak is görnyedtek a mindennapi gondok alatt, hogy azok a szemek is könnyeztek a szomorúságtól, vagy épp a meghatottságtól. Akikről a mai nap szól, hozzánk hasonló, egyszerű, hétköznapi emberként éltek, mielőtt katonák, hősök, vértanúk lettek. Nem születtek hősnek, de amikor a hely és az idő megkívánta, akkor talán félve, fázva, de felvállalták sorsukat. Egyszerű életükre, családjukra, hétköznapi gyalogságra gondolva, még jobban átérezzük felelősségvállalásukat, áldozatukat és azok értékét. Ne feledd a tért, ahol elestek ők. A földet se feledd, bárhol hultak el ők, fajtánk hű férfiai.
Az a föld szent ügy hős helye lett, mert hol tiszta ügyért, s így lám te miattad, érted is hultak el ők. Terül az bárhol, a föld rejtelmesen egy terület, úgy az övék, hogy már a tied. Ne feledd hát a teret, hol bár a lebírt had, bár legutolsó hátvéde ledőlt, míg nem feleded, nem nyugszanak ők. Nem holt, nem letiport sereget emészt el ott, vagy akárhol a sírhant. Új hont érlel a föld. Emlékművek, kopjafák, jelek, obeliszkek őrzik mementóként feletetetlen tettüket.
Vándor, ha utad egyszer majdon erre vezet, egy röpke pillanatra, hajtsd meg büszke fejed. Hol egykoron őseink vérüket hullatták, szabadságért haltak, vagy védték a szent hazát. Választották vala e szebb s dicsőbb halát, országukért és népükért életüket áldozták. Elmédben szellemük szítse fel a tüzet, merítsd belőlük erőt, óvd fájó emléküket, mielőtt készülnél át a túló partra, minden, ami benned él, hagyd ifjú hajtásodra. Szálljon emúlt emléke apáról fiúra, legenda lesz a hősből, nem feledik el soha. Halottai iránti tisztelete jelzi az adott nemzet kultúrájának színvonalát és igényességét. Aki nem temeti el saját halottait, nehezen várhatja el az utókor megbecsülését. Az elesett magyar hősök emlékezetét először az első világháború idején 1917-ben iktatták törvénybe Abele Ferenc vezérkari őrnagy kezdeményezésére. Abban az időben állt fel a hősök emlékét megörökítő országos bizottság, melynek feladata volt a települések emlékmű állítási programjának lebonyolítása. A hősök emlék ünnepét az 1924. évi 14. törvénycikk rögzítette, amely kimondta, hogy minden esztendő május hónapjának utolsó vasárnapját a magyar nemzet mindenkor a hősi halottak emlékének szenteli. Ennek ellenére az ünnepet 1945-től a kommunista időszakban nem tartották meg.
A rendszerváltás után újra lehetett ünnepelni az elesett magyar katonákat, majd a 2001-ben elfogadott 63. törvény a korábbi ünnepkörét hivatalosan is kibővítette mindenkire, akik vérüket ontották, életüket kockáztatták vagy áldozták Magyarországért. A Vasurányi emlékmű 1916-ban, azaz az 1917-es törvény életbelépését megelőzve az országban az elsők között épült, és tavaly késő ősszel az önkormányzat segítségével felújításra került. Felkérem Csejtei Norbertet, hogy adja át a felújított emlékművet. Kérem Vas Csaba atyát, hogy áldja meg a felújított emlékművet. Könyörögjünk, Istenünk, szálljon áldásod erre a háború áldozataira emlékeztető emlékműre, hogy mindenkiben, aki rátekint részvétet, a háború áldozatai iránti tiszteletet ébresszen. Legyen a Krisztus keresztje alatt megnevezettek és hozzátartozóik számára a megbecsülésnek jele a község lakói részéről. Azokat pedig, akikre itt fájó szívvel gondolunk, fogad az örök béke honába. Zaklatott és szörnyű véget ért földi életük után, te légy számukra a megnyugvás, a boldogság és a véget nem érő élet. Figyelmeztessen ez a hazánkért életüket áldozókra emlékeztető emlékmű, magyar hazánk iránti kötelességünkre, felelősségünkre. Adj Uram a megholtaknak, akikre ez az emlékmű emlékeztet, örök nyugodalmat. Áld meg, és tedd ezt az emlékművet az emlékezés szent helyévé. Adj vigasztalást az itt jelzett áldozatok hozzátartozóinak. És végül adj mindnyájunknak békét és egyetértést a mi Urunk Jézus Krisztus által. A mindenható Istennek, az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek áldása szálljon erre az emlékműre és az itt egybegyűltekre. Amen.
kérem Csejtei Norbertet, hogy a Vasurányi Önkormányzat nevében helyezze el az emlékezés koszorúját az emlékmű előtt. Kérem Kulai Lászlót, a Vasurányi Sportegyesület nevében helyezze el az emlékezés koszorúját az emlékmű előtt. Felkérem Süveggyártó Ágnest, a Gyermekeink Öröméért Egyesület nevében helyezze el az emlékezés koszorúját az emlékmű előtt. Felkérem Horvátné Horváth Nikolettát, a Vasurányi Vöröskereszt nevében helyezze el az emlékezés koszorúját az emlékmű előtt. Felkérem Janzsóné Máté Águtát, a Milleniumi Generáció Alapítvány nevében helyezze el az emlékezés koszorúját az emlékmű előtt. Kérem Kanti Józsefet, a Vasurányi Egyházközség nevében helyezze el az emlékezés koszorúját az emlékmű előtt. Novátné Udvardi Hajnalkát, a Vasurányért Kulturális Egyesület nevében helyezze el az emlékezés koszorúját az emlékmű előtt. Vándor, ha itt jársz, s látod a jelet, a kábladat szent iklet töltse meg. Már szent a hely, mint Isten temploma, hol méltán hangzik el buzgó ima. Hősök emlékére a szent hely itt, kikkel példája oktat és hevitt. Szerették és védték a magyarok honát, mondj áldást rájuk, és úgy menj tovább. A megemlékezés zárásaként énekeljük el közösen a szózatot. Az átnak nem ül el,
Köszönjük szépen a megjelenteknek a részvételt.